Van nekem egy könyvem otthon, az 1850-es évek derekán jelent meg, címe Díszemlék. 200 vers körülbelül ugyanannyi költőtől, egy kornak a lelkiismerete, egy nemzedék hitvallása. Nézzük a könyvből az egyik lírai verset, amely a hazaszeretetről szól, mint a többi. Édes hazám, így szól a költő, én szeretlek téged oldhatatlanul és halálosan. Én tudom, hogy te nem szeretsz engem, édes hazám, és talán nem is hiszed el nekem, hogy én téged hogy szeretlek. De majd elhiszed egyszer, ha haldokolva érted a csatatéren, vértajtékos ajkam utolsó, hörgő sóhaja ott vész majd a borba lábaid előtt, és te nyakamra teszed lábadat, és én mielőtt meghalok, még egyszer megcsókolom. Az ég legyen ti véletek, üllői útifák. Boríts alangos fejetek, szagos, virágos fergetek, ezer fehér virág. Ti adtatok kedvet, tusát, ti voltatok az ifjúság, üllői útifák. Másoknak is így nyíjatok, üllői útifák, szívják az édes illatot, a balzsamost az altatót az estúráin át. Ne lássák a buccikusát, higgyék, öröm az ifjúság, üllői útifák. Hallomlik a sárgó határ, üllői útifák. Nyugszik a kedvem napja már, a szél búsan dalolva jár, s megöl.